warlords of Draenor. Na, sziasztok, Roli vagyok újra, és most akkor folytatjuk ugye a World of Warcraftot, ahonnan elkezdtük. Igen, küldtem magamnak 600 goldot azért, mert hogy hát ez kelleni fog, és ezt mind vissza fogjuk ugye fizetni. Tehát, hogy így ne nézzen ki hülyén a dolog. Hogy ez végül is lehet, hogy csalásnak minősülne. Nem tudom. Az én szememben ez csalás. Safe travels. Na igen, el kéne jutnunk. You need something? Ja, See you azóta around. sem változott semmit, jó van. Ugye ott látszik, hogy készül már a Dark Moon Fair. Beszélünk ezzel a csávóval. Ezzel most sokra mentünk, na mindegy. Milyen questek vannak még ezen a Fair tájon. Ott van egy mind, bánya, azt szét is kapjuk, szerintem. Abban a bányában igazából a feladatunk az, hogy felderítsük, hogy hát igazából mi található, tehát így a leírása ez. Tehát fel kell deríteni, hogy mi van ott, de ugye ez harccal fog járni, mivel hogy a goblinok, koboldok, azok nem csak úgy, tehát nem fognak minket csak úgy odaengedni, hogy így járkáljunk a barlangjukba. Ami viszont elég szomorú. Ez az így azért nagyon adja. Figyel. Kicsilag. Kéne egy pet battle-t nyerjünk már végre. És akkor ez úgy tök jó lesz. Igen, tehát hogy... Ja. Valamit kell csináljunk ahhoz, hogy unlock-oljuk a szlopot, és szerintem azt jó, oda. Közben rájöttem itt valamire. Várjunk. Ja, igen, és akkor most ezzel mivel lettem okosabb? Mindjárt kiderítjük. Tehát ott ez most segített egyértelműen. Ja. Aha. Az kemény csata. Elmondom neki. Miket küld neki, Jézusom. Szegény béka. Nem kapja. De viszont jó. Ugye ez volt még a Warcraft 2-ben és az elek, és most még a Hearthstone-ban. Jó, hát ezt mindeneltük. Level 2-es. Ez az. Ja, persze, nincsen. És akkor ezzel most így mi történt? Akkor Racsit kell szerezzük, és akkor tudunk állapolni egy petsztótot. És akkor ugye, tehát akkor több petet használhatunk egy petbatúban.
Egyébként így nekem nagyon hangos, tehát tényleg rohadtul, mocskosan hangos a játék, de hát ez kell, mivel hogy így nem lehetne hallani, tehát ti nem hallanátok, ami meg igazából nem jó. Szóval ja. Ezeket, jó, mit kösz? Ja, ezzel megjelentett. Elmondtam, visszatöltöm. Ez a Fedbet nagyon komoly. Jó, ez GG. Ez az. És felappoltunk, ez jó. Büszke vagyok. Jó van, srácok, akkor közben csináljuk is a questot, mert csak ilyen hülyeségekkel húzzuk az időt. Na, ez megérte. Ugye alapból 16 is bekerült. Tehát annyira és így széttettük így már 16-ba. Széjjelgérdik a pofáját, ugye? Hát ez van. Jön ez a rap szakó, ugye? Vagy mi? Aha. Tehát ez az a bánya ugye, ahova be kell menni. Be is zsalunk. Bezsalási. Hát ez felettél üres, úgyhogy itt jár valaki. Ami igazából nekünk nem rossz. Egyáltalán. Na jó, ez a quest az meg is van, de itt hátrafele van egy pók, amit hogyha lecsapunk azért lehet, hogy tud adni nekünk jó cuccokat. Úgyhogy ezzel meg is próbálkozni. Ja. Ja. Ó, igen, nekünk megölték. Hát most de nem meg várjuk. De először is kiírtjuk ezeket, és csak közben, hogy véletlenül sikerült. Egy pontot respawnolnak, nem tudom. Mindegy, ezeket legalább el tudjuk adni. Nem? Tényleg nem? Biztos? Na jó van, akkor legalább visszafele kiírtjuk azt, ami maradt ezekből a kis koboldokból. I can't pass that. Akkor úgy jó lesz. That's still Korrupció. Hát ez felbagol. Most ez így... Oké, semmi. Nem mondok, hogy mit kétszer, nem tudom. Hoppá, ez fájhatott. Ja nem. Korruptálódjon. Pá! Jól megkapta. Jó, megy ez. Eddig már sebeztünk összesen 7875-öt.
Igen, most már azért látszik, hogy hoppá. Hát, igazából nem túl mindegy. Easy win. Egy hölgy. Monk, az hát. Közben itt van egy Cut Battle való, nem ez. That's still recharging. Megnézzük. Aha, ott. Most, hogy ez a sorozat hány részes lesz, azt igazából nem tudom. Ez nagy elég nagy a valószínűség annak, hogy sok. Úgyhogy... Az ez sebezők is nagyon. Milyen műkös. Kapcsolatja. Kettes szintű. Hát még egyet megyünk, és akkor tudunk kapturablerni. Kapturablerni. Tehát ugye elfogni ezeket a kis nyugakat, meg kecskéket, meg métejfurutokat. Szóval ja, most itt is megnézzék át, hogy igazából egy véket. Kapdeblia! Kapdeblia! That's still Elkapod recharging. Blia. Szóval durva ez a dolog. Mert itt, hogy itt régen nem ilyen volt. Hé, hagyjad békén azt I a... can't pass that. Jó, felejtett. Most meg kell tisztítani, hogy szeretnék, tudom támadni. Ezt nem tudom. Már remélem, hogy nem. Na, kezdte el lenni a zsákum. Bali. Jó, feltétlenül ilyen. Ezt el fogom bukni emberek. Nem egy durva el fogom bukni. Ennyi. Gyerekek, ennyi. Kivégeztük. Aha. Aha. Kemény. Hát akkor Korhám. Ez lesz a második. Jó, okés. Ezeket akkor el is kapjuk. Kapturablédjük. Vagy mi. That's still recharging. Egész jó ez a Pet Battle. Nem gondoltam volna, hogy tetszeni fog. Igen. Igen. Itt írtam, hogy keltséged mit tud. Én meg tudjuk mondani. Ó, hát ez gyenge. Ez létezik ez is.
Csöld. És akkor ez most minden van? Tehát tényleg van. És tényleg megvan. Lol. Ez komoly. Nem kell. Hagyjuk el. Hagyjuk. Nem. A határozottság az így beszéljen. Hát úgy tűnik ez a ugye petbetűs része. Jó, ezt gyorsan tényleg ledaráljuk. Aztán utána leadjuk a questet. Hát akkor úgy beszéljük. Mi? Ó, ez van, oké. És akkor tényleg így ott lesz. És tényleg ott van. De nem, kemény. Hova kell? Oda kell zsálni. Stormwind-ben majd később megyünk, tehát hogy most akkor inkább tényleg fókuszáljunk erre a vesztezésre. Ezeket egyébként eléggé megéri. Ó. Hát ugye, mint mondottam, pénzt lehet érte kapni. Nem ez? Ez. Oké, és akkor most elmegyünk, ugye Goldsírbe, oda, és leadjuk a cuccokat. Ha már mondjuk igazából Stormwindbe is elmehetünk, hogy aki mondjuk nem látta volna, annak megmutassam még most. És akkor legalább tudni fogja, hogy miről is beszélek, hogyha mondjuk említem, hogy Stormwind. Tehát ebből az alapból. Ez az alapon igazából jó. Ugye itt mindig sokan vannak, ez ilyen törzshely. Na az a Proto Drake, az egyszerűen ezt nekem is meg kell szerzem. Ja, nem lesz ki. Need help? I need help. For the Alliance. Go with honor, friend. Honorral fogok neki. Light be with you. Ezek nem kellenek így őszintén. Light bless you. Oda kell. Most csak azért. Ennyit tudsz. You need something? Aha, oké, és akkor ezt így leadjuk, és akkor valami biztos jó lesz. Igen. Igen. Várjunk. Nem ez? Mindegy, akkor még nincsen semmilyenük. És ezzel most így mi lehet jobb, vagy így? Nem is álltam azért elolvasni, de... Ez van. Ez van, srácok, ki hülye, az hülye. King's honor, friend. Be careful. Ezzel kéne beszélni. Hogy oda elmenni. Hogy ezt hiszem el? Ez nem hasz. Redbridge. Még nem kéne oda menni szerintem. Kicsit fejlődjük. Akkor elmegyünk Stormwindbe. Good day to Stormwindba you. bele. Safe travel. Éjjel.
Stormwindocska. Jó kis soundtrackkel. What can I do for ya? Keep your feet on the ground. És így meg sem néztem rendesen, na mindegy. És túl is van pénzünk, I hogy supply lesz only the nekünk finest goods. Safe travels. és ilyen. És akkor le is adjuk ezeket a questeket, amik a városban vannak, és akkor az úgy tök jó lesz. Quickly, quickly! Out with it! Don't waste my time. Speak quickly! What? Mennek majd utána ezek hogy micsoda, ez is Morgan. Mit évő itt? Mit tév éppen? Itt is van egy pet, gondolom, hogy ja, a patkány, Stormy patkány, petkány. Jó, hát akkor győzni ugye. Mindig jó. Gyenge. Kocskás tapad. Ja. Megdöglik, hát adja azért kész. Ezt ölnek. Ezt ha megölni, meg tapsolnak. Az. Vagy passzányunk és tökéletes. Még egy acsi. Amennyi acsink van már, az rengeteg. Ezek a tökéletes mondatok, én azt mondom, tehát akinek kijelentése sincs, és még be sincsenek fejezve. Imádom egyszerűen. Nem tudok Hey beszélni. there. Have a good one. Jaj, tényleg most I lesz supply only the Aha. finest goods. Pest. Kis Hereby pestecske. and trade. See you later. Hát semmi értelmes nincsen most így a közelbe. Van egy macskánk? Az komoly. Nem is tudtam róla. Jaj, jó vagyok, megint. Nem. Jó, egész jók vagyunk. Jó felmegyek? Oké. Hát akkor jó. Igen, jó felmegyek egyébként. Light be with you. Aha. Light bless you. Már megint rohangáljak nektek? Hova rohangáljak? Oda. Greetings. Igen, tudom, hogy a királyhoz nem futottam el, de az már sok idő lett volna, ezt majd később megcsináljuk szerintem. Itt is azért vannak petek, tehát majd később körül fogunk nézni, ezt meg ezeket is legyőzzük. Egyébként nekem kifejezetten tetszik, tényleg Pokémon a WoW-ban, meg minden, de tetszik, tehát jó. Jó, én azt mondom. Szerintem egyáltalán nincs ezzel baj. Igazából plusz egy kis tartalom, most valakinek ez tetszik, és például nekem tetszik, tehát így már csak ezért megérte. Can I help you? See you around. Aztán
csináljuk. Ja, ezzel nénivel How are you? beszéljünk. Have a good one. És ezzel most így... You need something? See you later. Meg most mit tettem? Így őszintén, nem tudom, hogy történt. Na mindegy, igazából. Majd kiderül, ugye? Ha nem, akkor meg ez van. Ez van, srácok, ez van. Level up. Ja, jó. Semmit nem tudtam, hogy tökéletes. De azért már elvertünk egy goldot. Azért az becsülető. Az becsülető. Oda el kéne futni. Hát tudom. Szóval megyünk el oda, ott egy kicsit kezdtünk, most azt hiszem a néninél lehetett Hey there. ilyet, hogy Have a good ilyen one. felpattani a lóra és akkor úgy menni, de ez régebben volt. Lehet, hogy úgy tűnik most már nem lehet ilyet. Vagy csak én vagyok ennyire sötét. Mindjárt megnézzük akkor a madarast, hogy hátha. Hello. Ja, hátha van. Sikerült a hátha. Pokeren ott fut. A zene, az egyszerűen tökéletes szerintem. Nagyon király, nagyon el van találva mindenhol. Érdekelném, de így nem. Ja. Nincs értelme. Nem akarlak itt titeket megsüketíteni. Ott van valami. Kis csillanás. De kameramán vagyok. Hú, a quest. Add a quest. Need help? Go with honor. Off I go then. Belőlük. Igen, ez jó az a quest. Ezt a is szerettem. Meg szeretem most is. Ott is lesz egy kicsi kis madóka. Igen. You need something? Be careful. Ott van is a quest. Jó lesz. Ah, ügyes volt. Hát majd úgy egyszerre, tehát én úgy szeretem, hogy egyszerre adom a questet, az úgy sokkal jobb, szerintem. Capture pack. Capture mellékpetet. Nem úgy, ott volt valami, ugye, amit beszéltem. Chicken. Na, az még nem lenne rossz, egy kis csirke. No, így csak egyes szintű. Amit tud ezt tenni velem. Ezt a csirkézt. Ez a durva hatás volt, bocs. Én csúnyákat nem szabad mondani. Azért van a Blizzardnak kicsinyva, tehát már az volt csúcsírke. Öt, hülye vagyok. Azt hittem volna. Oké, úpet. Már majdnem megijedtem, aztán mégse. Oké, tehát itt ugye az a feladat, hogy fákat gyűjtsünk. Fakkat. Ott a fak. Ezt is felkapjuk. Na, az is tök király. Tökre tetszenek ezek a petek egyébként. Szerintem nagyon király. És egyszerűek. Semmi extra nincs rajta. Azért tud. Nem tudom, mit repelni. De meg fog ez dönteni.
kocsi volt? Lehet. Oké. És a fát is felszedjük majd. Ez egy kicsit hosszabb rész lesz, hogyha nem baj. Én úgy tervezem, hogy ilyen 20-30 perces részek lennének, de rájöttem, hogy igazából ez nem életképes, mert Vogból 20 perc az semmi. Szerintem. Úgyhogy lehet inkább felhúzom mondjuk 30-40 perces videókra, és akkor igazából ez nem is hosszabb videó lenne, hanem úgy átlagos. Hát ez nézőpont kérdése. Kik azok a urak ott? Na mindegy. Majd max megnézzük. Meglessük. Akkor már azokat is írtsuk ki. Mindjárt oda is érünk. Hát ha lesz egy pet battle közben. Tényleg nincsen, tényleg nincs. Ugye? De van. Jó az a title. Ez a béka már megvan, nem? Collective. Jó, hát akkor is legyen meg. Azt már ugye írta ott, hogy 2/3. Tehát ugye 3-ból 2 igazából. Van már egy 3-as screen. Meg kell nézni. Ez egyből se lesz? Elmegy. Csapjunk rá még egy ilyet. Jó lesz. Ilyet is. Akkor hagyjuk őt kézzük. Ne. Már az elő rá kellett volna dobni. Leesett. Még ezt a Curse of Doom-ot. Amennyi acsit összeszedünk ezekkel a hülyeségekkel, nem semmi. Azt hittem már, hogy mindent kiirtottad. És írtam volna. Fókuszt is szerezünk. Az is kell. Abból még úgy sincsen. Tehát először csapunk rá egy ilyet. Hát ugye 4 kör után fog sebelni. Most egy ilyet, ez 3 kör után gyógyít. Ez igaz. Ahogy ki is kertemetik. Ezzel pedig csapunk rá egyet. És én szerintem meg is várom. Nem is kell megvárjam. Oké. Viszont szegény gyógyítsam. Gyógyítanom kell. Azért van HP-ja. Egészen elégedett vagyok vele. De nem mondott, hogy mindent kiírtottak, itt ez azért bunkóság. Meg kell. Nem szabad ilyeneket csinálni emberek. Hát jó, még respawnolnak a mobok, addig most megnézzük ezeket, hogy ezekkel mit tudunk csinálni. Ez mit béka? Oké, és akkor... Igazából nem tudunk semmit se csinálni. Most várni a respawnra is hülyeség. Hát addig mi legyen? Megmutatom közben a mountjaimat, tehát van egy ilyen, hát ezt honor pontért vettem. Ez drop, de 100% chance, tehát ez igazából mindenki meg tudja szerezni. Ez is honor pontba került, ahogy ez is.
Ezt is ez is 100%-os drop rate-tel esett. Tehát ez se volt egy nagy kihívás megszerezni. De vettem, és ez is 100% drop rate-tel. Többször is próbáltam farmolni, meg sokáig, és így semmi nem esett, aztán ráuntam, és így nem lett belőle semmi. Na azért már leszpawnolnék. Mondom. Azt nem tudom, mi legyen. Így mindent kiirtotta, hogy ez komoly. Hát én nem tudom semmit se csinálni, akkor én most ezt eldobom, mert igazából ahogy kéne az stamina az egyáltalán nem kell, azt hiszem, a warlocknak. Viszont adna egy pólót is. Hát. Majd megnézzük. Hogyha elhagyjuk ezt a tájat, akkor igazából hagyjuk a francba, hogyha nem, akkor meg max később visszamegyünk. Miért nem? Nem tudsz azt tolni. Ja, hogy megdöglött. Ó. Szóval meg se lett csak itt. Ja. Ez egy ilyen. Nem tudom. Akkor ráhagyom. Esély nincs. Oké, tehát akkor most leadjuk a questeket, és szerintem nagyjából ennyi is lett volna ez a rész. Akkor gyorsan leadom. Igen. Light be with you. Na mindegy. Safe travels. Oké, 850 XP. What can I do for you? 850 XP. Be Jó, careful. na srácok, tehát így ennyi lett volna ez a videó. Úgyhogy legközelebb minden folytatjuk. Én Roli voltam.